Ki lehet az? Hello! Hello. A kézbesítő vagyok, és hoztam egy kis tejszit. Na hát, nehéznek tűnik, maga biztosan erős. Mert gyúrok. Szóval, szeretné, ha most rögtön odadnám a tejszint? Csak erre vártam egész nap. Bassza meg. Ki folyt a tejszínem? Nem bánja? Nem bánom, főként, ha ráfolyatja az arcomra. Dugjunk hát! Mehet. Vedd le a felsőmet. Oké. Hadd látom az cickókat. Au. Tudod mit? Jobb lenne, ha nem mutatnánk meg őket. Mi? Nem mutasd meg a melleidet. Te leveszed az inged? De ahogy veszem, inkább csak szétnyitom. Nem veszed le? Nem. Miért nem? Mert nagyobb csöcsöm van, mint neked. Elég szarul nézni ki egymás mellett. Nem mutatja a dudáját. Én megmutattam a faszom meg a seggem. Levesztem a gatyát. Oké, csinál. Azt a kurva. Hol az a szállítmány? Ezt el nem tudom hinni. Én csak a tejszínt hoztam, és nézzék, mi történik velem. Jézus ereje, rumbásznak? Mi ez a rumba? Az a köcsög mozgás. Lehúzzam a butyidat? Persze, húzd. Hogy a faszomba kell? Egyszerűen csak... Majd én lehúzom. Én az enyémet, te a tiéd. Oké, mindenki a sajátját. Nagy bugyi. Mi ez a köcsög mozgás? Hol tanulta? Megbaszlak a farkammal! Haver, ez túlocsmány. Ez Ezzel túlocsmány? megsértesz. Pénisz? Az jó. Megbaszlak a péniszemmel! Alig várom. A péniszemet! Óvatosan, mi? Oké, folytassuk. Ölelj át. Mehet. Indulunk. Érkezik a finom tejszín! Csap rá a fenekemre. Ez a legrosszabb pornó, amit valaha láttam. Gyere ide! Ó, Te kézbesítő. dugjunk azon a zsákon! Dönthetlek? Jól vagy? Aha, jól. Oké. Kurva, Hogy- finom hogy nadrág! De gecire Hagyd a zavar! picsába, gyere. Most Oké. jó, ez az. Oké.